A modern metropoliszok működése egy láthatatlan, de rendkívül komplex energetikai hálózaton nyugszik, amelynek az integritása nem csak technikai, hanem társadalmi stabilitási kérdés is. 2026. január 3-án reggel 6 órakor Berlin délnyugati része olyan eseménysorozattal szembesült, amely rávilágított a kritikus infrastruktúra sebezhetőségére és a társadalmi bizalom törékenységére. Az incidens, amely kezdetben egy lokális áramszünetnek tűnt, gyorsan eszkalálódott, és az utóbbi évtizedek egyik legsúlyosabb energetikai válságává lett. A válság kiindulópontja a Lichterfeldei fűtőerőmű közvetlen közelében található. A Teltow csatornán átívelő stratégiai kábelhíd volt. Szándékos gyújtogatás történt ezen a ponton, amelynek következtében 5 darab nagy feszültségű vezeték és számos középfeszültségű kábel szenvedett helyrehozhatatlan károsodást. A tűz intenzitása és a koncentrált hőhatás messze meghaladta a kábelek fizikai védelmi képességeit, ami azonnali szolgáltatáskiesést okozott több mint 45 000 háztartásban és 2200 üzleti egységben. Az eseményt követő első órákban a berlini tűzoltóságot 6 óra 12-kor riasztották a helyszínre. Bár a lángokat viszonylag rövid idő alatt elfojtották, a technikai kár olyan mértékű volt, hogy a hálózatüzemeltető, a Stromnetz Berlin azonnal jelezte, a helyreállítás napokig fog tartani. A munkálatokat jelentősen hátráltatta a rendkívüli téli időjárás, a havazás és a talajfagy, amely megnehezítette a szükséges mélyépítési munkálatokat és az új kábelek behúzását. A Lichterfeldi eset rámutatott a hálózattervezés egy kritikus pontjára, és a fizikai csomópontok sebezhetőségére. A villamos energetikai hálózatok elvileg olyan szabály szerint működnek, amely garantálja, hogy egyetlen elem kiesése ne okozzon rendszerszintű zavart. Ebben az esetben azonban a szabotás egy olyan hidat ért, ahol több redundáns vezeték futott párhuzamosan. Ez a közös hibaforrás jelensége, ahol egyetlen fizikai támadás képes kiiktatni mind az elsődleges, mind a tartalék útvonalakat. A szakértői elemzések szerint a támadók pontosan azonosították a hálózat ezen gyenge pontját. A kábelhidak védelme hagyományosan alacsonyabb szintű, mint az alállomásoké vagy az erőműveké, ami lehetővé tette a gyújtószerkezetek észrevétlen elhelyezését. A válság rávilágított arra, hogy a digitális kiberbiztonság mellett a fizikai infrastruktúra védelem, különösen az ilyen stratégiai áteresztési pontokon kritikus hiányosságokat mutat. Áramszünetért a felelősséget a Vulkangruppe vulkáncsoport nevű baloldali radikális hálózat vállalta magára. A csoport által közzétett, a hatóságok által hitelesnek minősített elismerő nyilatkozat szerint az akció nem közvetlenül a lakosság ellen irányult, hanem a fosszilis energiagazdaság elleni szimbolikus és fizikai csapásnak szánták. A vulkáncsoport nem új szereplő a német radikális színtéren. Történetük 2011-ig nyúlik vissza, és számos hasonló szabotázsakciót hajtottak már végre Berlinben és a környékén. Az egyik legismertebb előzmény a 2024 márciusi támadás volt a Tesla egyik gyára ellen, ahol egy távvezetékoszlop felgyújtásával napokra leállították a termelést. A 2026-os nyilatkozatukban a csoport egyfajta osztályharcos retorikát alkalmazott. Bocsánatot kértek a szegényebb rétegektől, akiket kellemetlenül érintett az áramszünet. Ugyanakkor kijelentették, hogy a Wannsee és a Zellnerdorf környéki villanytulajdonosok iránt nem éreznek empátiát. Ez a megkülönböztetés különösen provokatív volt egy olyan helyzetben, ahol az áramszünet kórházakat, idős otthonokat és gyermekintézményeket is érintett, válogatás nélkül veszélyeztetve az emberi életet a fagyos időben. Tudomásom szerint az eset óta 2 fagytak meg az otthonukban.
Az áramszünet bekövetkezetekor Berlin délnyugati része szinte azonnal megbénult. A modern urbanizáció sajátossága, hogy a villamos energia hiánya nem csak a világítást szünteti meg, hanem leállítja a fűtést, a vízellátást és a telekommunikációs eszközöket, nem beszélve a közlekedési jelzőrendszerekről. A legkritikusabb helyzet a szociális és az egészségügyi intézményekben alakult ki. Számos ápolási intézményt ki kellett üríteni, mivel a belső hőmérséklet gyorsan kritikus pont alá süllyedt. A berlini tűzoltóság, a THV és több száz munkatársa vett részt az idősek és betegek átszállításában. Miközben a kórházak sürgősségi agregátorokkal próbálták fenntartani az életmentő gépek működését. A Krankenhaus Hubertus például korlátozta a felvételeket, és csak a legsúlyosabb eseteket tudta fogadni. Az oktatás terén 19 iskola kényszerült bezárni január 5-én és 6-án, mivel az épületekben sem világítás, sem fűtés nem volt. A szülők számára ez extra terhet jelentett. Különösen azok számára, akiknek a munkája nem engedte meg az otthonmaradást. A hatóságok szükségfelügyeletet hirdettek meg más körzetek iskoláiban. De a közlekedési káosz, a jelzőlámpák és az állomási információs rendszerek leállása miatt ez is nehézkesen működött. A leggyorsabban terjedő elmélet a Világgazdasági Fórum és Klaus Schwab nevéhez fűződő Great Reset narratíva volt. Ebben az olvasatban az áramszünet nem egy elszigetelt szabotázs, hanem egy globális elit által irányított kísérlet része volt. Az elmélet hívei szerint az energetikai válságokat mesterségesen idézik elő, hogy felszámolják a magántulajdont, az energetikai bizonytalanságon keresztül csökkentve az ingatlanok értékét. Az áramszünet alatt a készpénzmentes fizetési rendszerek összeomlottak, ami jól mutatja, hogy a digitális fizetés is sebezhető. Ennek ellenére a jegybankok a digitális valuta bevezetését tervezik, mert az lehetővé teszi a pénzügyi tranzakciók szorosabb nyomon követését, a költségek csökkentését és a gazdasági ösztönzők pontosabb célzását. Kondicionálják a lakosságot a jövőbeli klímalezárásokra és a korlátozott erőforrások elfogadására. A vulkáncsoport beismerő vallomása, amely a birodalmi életmód felszámolásáról beszélt, a konteus közösségek szemében nem egy szélső baloldali ideológia terméke, hanem a WEF propaganda utcai szintű végrehajtása. Szerintük a radikális csoportok valójában a hatalom eszközei, akiknek a feladata a destabilizáció, hogy az állam rendet teremtve újabb korlátozásokat vezethessen be. A szabotás fizikai jelleg ellenére a közösségi médiában az első órákban cyberpoligon elmélet dominált. Ez a teória egy 2021-es WEF gyakorlatra utal, amely egy globális kiberpandémiát szimulált, amely megbénítja az áramhálózatot és az internetet. Sokan állították, hogy Berlin az első éles tesztje ennek a folyamatnak. Amikor a hatóságok bejelentették a gyújtogatás tényét, a narratíva azonnal átváltott geopolitikai dimenzióra. Az X-en és a Telegramon terjedő üzenetek szerint az orosz titkosszolgálatok bérelték fel a vulkáncsoportot, vagy imitálták annak stílusát, hogy hibrid háborút vívjanak Németország ellen. Ennek alapja a 2025-ös és 26-os fokozott feszültség volt Oroszország és a nyugat között, valamint korábbi igazolt kiberakciók a német közigazgatása ellen. A politikai bizonytalanság olyan szintet ért el, hogy a hamis zászlóvádak mindkét oldalról megjelentek. A radikális jobboldal nézőpont. Szerintük a berlini szenátus rendezte meg a támadást, hogy a Bundeswehr behívásával normalizálják a katonai jelenlétet a városban, és ürügyet találjanak a jobboldali ellenzék, például az AfD mozgalom radikálisabb szárnyainak megfigyelésére. Radikális baloldali nézőpont. Néhányan kétségbe vonták a vulkáncsoport hitelességét, azt állítva, hogy jobboldali provokátorok követték el a gyújtogatást, hogy lejárassák a klímavédelmi mozgalmat és a zöld átállást, bemutatva azt,
mint ami sötétségbe és fagyba taszítja a népet. Ezek a teóriák gyakran hivatkoztak a Nord Stream gázvezeték ellen 2022-es támadásra, ahol a nyomozás lassúsága és a politikai titkolózás mélyítette a bizalmatlanságot az állami szervek iránt. A 2026-os berlini áramszünet nem egy izolált esemény, hanem egy komplex ok-okozati láncolat eredménye, amelyben technikai, politikai és pszichológiai tényezők kapcsolódnak össze. Az okok hierarchiája. Első, a közvetlen ok. Richterfeldi kábelhíd szándékos felgyújtása a gyújtószerkezetekkel. Második, szerkezeti ok. A hálózati redundancia hiánya kritikus áteresztési pontokon, valamint a fizikai biztonsági intézkedések elégtelensége. Harmadik, társadalmi ok. A radikális ökológiai mozgalmak eszkalációja, amelyek a politikai képviselet hiányát látva közvetlen akció és szabotás felé fordultak. Negyedik, környezeti faktor. A téli időjárás, amely katalizátorként működött, a technikai hibát humanitárius válsággá alakította. A következmény dinamikája. A következmények nem lineárisan, hanem hálózatosan jelentkeztek, érintve a város működésének minden szövetét. Az egészségügyet. Kórházi aggregátorok üzeme, betegszállítás. Idős otthonok evakuálása, elhalasztott műtétek. Gazdaság. Üzletlezárások, készpénzes fizetésre való kényszerszerű átállás. Milliós kiesés a kereskedelemben, az ellátási láncok zavara. Társadalom. Pánikvásárlás, információhiány. A kormányzati kommunikációba vetett bizalom további eróziója. Politika. A Großschadenlage kihirdetése és a Bundeswehr bevonása. Politikai vita a baloldali szabotázsokról és a hálózati biztonságról. A gazdasági következmények elemzésekor látható, hogy Berlin délnyugati része, amely a város egyik legtehetősebb övezete, jelentős vásárlóerő kiesést szenvedett el. Az UVB üzleti szövetség adatai szerint a 2200 érintett vállalkozás jelentős része nem rendelkezett saját áramforrással, ami a hűtött élelmiszerek megsemmisüléséhez és a szolgáltatások teljes leállásához vezetett. Különösen súlyosan érintette az áramszünet a berlini állatorvosi kar épületeit. Itt nem csak kutatási anyagok és fagyasztott minták kerültek veszélybe, hanem az állatklinikai betegeinek ellátása is masszív, segítséggel volt fenntartható. A kutatási projektben keletkezett kár forintban kifejezve milliárdos nagyságrendű lehet, figyelembe véve a többéves kísérletek megszakadását. A válság megmutatta, hogy a hatóságok nincsenek felkészülve az információs hadviselésre. Egy olyan fizikai blackout idején, amikor az internet és a mobilhálózat részlegesen leállt. A lakosság megmaradt csatornákon, gyakran ellenőrizetlen Telegram csoportokon keresztül tájékozódott. Ez az információs vákuum tette lehetővé a Great Reset, vagy a false flag narratívák elburjánzását. Mire a hivatalos közlemények elérték a tömegeket, az alternatív magyarázatok már mélyen rögzültek. A válság utáni felmérések szerint az érintett lakosság mintegy 25-30%-a hitt abban, hogy a szabotás hátterében nem a vulkáncsoport, hanem egy nagyobb rejtett hatalmi érdek áll. A 2026-os januári berlini áramszünet egyfajta ébresztő volt a német társadalom és az európai döntéshozók számára. Bebizonyosodott, hogy a modern társadalom energetikai alapjai rendkívül sérülékenyek, egy motivált és technikai ismeretekkel rendelkező elkövetői körrel szemben. A berlini eset rávilágított. A sötétség nem csak az áram hiánya, hanem a bizonytalanság és a gyanakvás állapota is. A jövő a válságkezelésnek nem csak a kábelek összeegesztéséről,
hanem a társadalmi bizalom helyreállításáról is szólnia kell. Az elkövetkezendő években Berlinnek nem csak technikai értelemben kell megerősödnie, hanem mentálisan is fel kell készíteni a lakosságát egy olyan világra, ahol a kritikus infrastruktúra a politikai ideológiai harcok első vonalbeli célpontjává vált. Az áramszünet 2026. januárjában véget ért, de a belőle levont tanulságok és a felszínre bukott társadalmi feszültségek még hosszú évekig meghatározzák majd a német főváros és Európa biztonsági diskurzusát.